Sziasztok! Ez itt újra TheFaceOut. Én Gergő vagyok, és a mai napon egyedül leszek. Sajnos most nincs itt, nem tud itt lenni egyik srácra se, beszélni se tudok, hogy nincs itt segítség. Szücsi még mindig beteg, Tomi pedig nem tud itt lenni, úgyhogy ma velem kell beérnetek. Sajnos az én hangom is egy kicsit rekettes, úgyhogy előre is elnézést kérek. Na de folytassuk a Hogwarts Legacy-t. Greetings. I understand you're quite the enterprising young Ravenclaw. Professor Fig tells me you found a Legutóbb ugye próbáltam egy kicsit többet kalandozni, de hát sikerült megint ugye a szokásosba belekeverednem, hogy folyamatosan a főküldiket csináltam. Na most valami olyasmit próbálok véghez vinni, hogy meg kéne szerezni ezt az alahomórát, és akkor utána egy kicsit kalandozni, mert egy csomó ilyen lezárt ajtó van még. Köszi, Voodoo. Belülről nem bárzenésznek hangzik a hangom, úgyhogy... De lehet még elszívok egy pár cigit előtte. Hát, ha beüt. No de... Mit akar tőlünk a Weasley néni? Sőt, aztán meg is nézem, hogy mik a questek. Erről már emlékeztem. Ja igen, ő szerintem, aha, ő még csak egy kis idézőbűbájt ad. Gold. Aha, jó. Szerintem akkor Sár professzor meg a főküldit csinálom, mert azok még adnak varázslatokat. És ahogy néztem, mindig azok adják varázslatokat. Ugye az órák, illetve a főküldetések. Nézzük meg mondjuk ezt, hogy innen hova jutunk. Azon imádom ezeket a balenő trollokat. Kurva jók. Tényleg azt hiszem minden kis lófasz mozog. Ezt még sokszor el fogom mondani. Eléggé le tudok ragadni ilyeneken. Mennyire van ez messze? Hát inkább gyors utazni kéne. Jaj, így talán gyorsabb. Over here. Sebastian, it's been a while. It has. Glad you received my owl. I have something to show you. First, let me thank you for what you did in the library. Of course. Scribner tried to give me detention, but I have ways out of these things. Well, you took the fall for me, and that counts for something. Did you find what you were looking for? I did, but something was missing. I'm not sure here is the best place to discuss it. Understood. We can talk more in a moment, in the Undercroft. Not even the professors know about this place. This way. Próbálunk egy kicsit mélyebbre ásni. It's well disguised.
How did you find this place? My friend, Ominous Gaunt. He named it the Undercroft. We used to play gobstones here all the time. With my sister, Anne. She loved that infernal game. What I wouldn't give to lose to her again. I should tell you, I swore to Ominous I would safeguard this place. So please, keep this between us. He never confides in anyone. But he's trusted me since the day we met. I wouldn't want to jeopardize that. We used to sneak in here almost daily. We've never been caught. Revelio. Mi történhetett a hugával, vagy nővére? Nem derült ki. Azt mondja, hogy... Ó, mondjuk itt van egy pár csesz. Ó, de jó hülye vagyok, megint nem adtam el a cuccaimat. Mennyire vagyok tele. Hát, hat még elfér. Nem baj. Ez mondjuk jó. Ez elég sok támadást ad. Ó, és meggyűlt a Gold Dragon. Aha. Ja, igen, ezek voltak szinthez kötve eddig. Ezeket szépen mind felteszem. Üssünk egy kicsit nagyobbat. Még ez egy kicsit zavaró, hogy ilyenkor mindig vissza kell állítani a kinézetét a ruháknak. Mert ugye nem magára a ruhára kell, hanem a slotra beállítani végül is. Ezt megcsinálták volna úgy, hogy ne kelljen, de most kibírom. Na, mondjuk ez a kalap ez maradhat. A maszkot ezt visszateszem. Alitoma. Illetve ezt is. Az rohadt menőn néz ki. Ó, és megint találtunk egy azonosítatlan tárgyat. Ezt majd vihetjük be. I think I've seen Ominous in potions. Or was it herbology? I've noticed that he uses his wand to navigate the castle. He does. No idea how, though. Ominous was born blind, and no spell could reverse it. His wand seems almost sentient. Not surprising, I suppose. Ollivander always says, the wand chooses the wizard. Is that how he found this place? No, someone in his family knew about it. The Gaunts are full of secrets. I've never heard anyone else speak of it, and I've certainly never seen anyone else here. Again, mention this to no one, especially Ominous. He has no love lost for his family or their secrets, but this place is special to him. Understood. But why does Ominous have no love lost for his family? His father's family are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Obsessed with blood status, most of them. Ominous cannot abide them, as he'll be the first to tell you. Anyway, the Undercroft has been a perfect place to sneak off to, away from prying eyes, and even practice otherwise forbidden spells. Really? Like what? Like the blasting curse. Professors say it's not an appropriate spell to teach students. Itt tudunk tanulni majd ilyen... Na. Nem jutnak eszembe a szavak. Sötét varázslatokat. Ez így borzalmas lesz. Jó, megpróbálom egy kicsit összeszedni magam. A proper magical education ought to include all magic. My thoughts exactly. A spell like Confringo is only truly dangerous in untrained hands. Köszi, Vudói, Such spells megerősítetted, should be properly taught. hogy ezt a szót not kerestem. banned. To be fair, I'm admittedly partial to more fiery forms of magic, but you should learn it. I can teach it to you safely here.
It may take a while to get the feel for it. Mimic my wand movement. The incantation is Confringo. Very well. Nimá. Mink leszünk az orrok? Ezt megtanuljuk. You're getting it. Ready to actually try it out? Stick to the targets, though. Best to keep... Na, nehogy kipróbáljuk. Melyik a jele? Ez a Confringo. Aha. Ez mind damage. A pirosak a damage. Ezt nem is néztem még meg. Ez irányítás. Ez erő. Ez a támadás. Gondolom ezek ilyen, utility. Az átváltoztatás. És itt vannak az átkok. Mondjuk ezt kíváncsi vagyok, mikor tudjuk megtanulni. Legyilkolni. No de, ne húzzuk az időt. Szerintem... Ugye ide állítottam be a támadókat. Egyelőre most... Az X-re kiváltom. Have a go at those candelabras. Both have their uses, but I think you'll find that a Confringo cast travels a bit farther than that of a spell like Ascend. Nice work. How's it feel? It's a tad hot. You'll get used to it. That's it. I Ez think is I got ugyanúgy it. robban meg éget, csak ez tovább tud. Nagyobb a hatótávja, Well mint a done. másik gyújtogatós spellnek. I have to say, I enjoyed that. The first time Ominous and I practiced Confringo, we singed our eyebrows. I would have paid to see that. I swore we'd never live it down. So this day, there's something about that spell that's addictive. The blast does heat things up. I see how you lost your eyebrows. You'll get used to it. Anne, Ominous, and I used to practice down here for hours. The Undercroft was our retreat. Haven't been here in some time. It's not the same without Anne. I'm sorry about your sister. If there's anything I can do... Perhaps when I next head to Feldcroft, you could come along. Meet Anne. She could use some cheering up. Just let me know when and I'll meet you. Oh, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon. Unfortunately, you'll have to meet him too. Well, meeting a new student will be precisely what she needs. I shall look forward to it. Cheers. By the way, what was it you couldn't discuss out in the hall earlier? Még el tudunk I'm menni not sure where to hozzájuk. Aha. start. You said So something cool. was missing from what you found in the library. I assume it's to do with what you told me. About the port key, and Gringotts, and Ranrock. Nothing gets past you. And yes, it is. As I'm sure you suspect, there is a bit more to all of this. I'm listening. Egyelőre még nem mondunk semmit. Megpróbáljuk kihozni egy kicsit. The book I found in the restricted Jobban. section was missing some pages. That's about it. Pity. Didn't think you'd disappoint me with so vague an answer. I suppose with both Rookwood and Ranrock after you, a bit more time practicing the blasting curse is in order. De azért bármennyire titkolozunk, And remember, érzik, hogy van keep valami. this place between us. Mindenki megjegyzi. Hogy azért ez When I head to Feldcroft, I'll send you an owl. elég rendesen húzzuk a szánkat, amikor erről kell beszélni. Hello, Sebastian. Wait. You there? I can hear you. Oh, hello. Ominous, Ó, és isn't már it? találkozunk is I believe we Ominisszal. have potions together. And
herbology? I recognize that voice. Heard you talking to Gareth Weasley in potions class. You're the new 5th year. Did you just come from the Undercroft? How did you get in there? Actually, Sebastian brought me there, but he made it perfectly clear to keep quiet about it. That rat! You breathe a word about this place to anyone, and not even your precious Professor Fig will be able to help you. My father is friends with the headmaster, and I'm not afraid to exploit that connection if I need to. Miért lett ez ilyen mérges? Trust me, Ominous. I won't say a word. Why should I trust you? You just betrayed Sebastian. Please. I was trying to defend him. Jó, a kis geci. He was clear that this was Ez a mondjuk egy secret igazi place and I was to tell no mardekár. one. He's a good friend. I don't need you to tell me about my oldest friend. Thank you very much. Ominous, I just meant... I know what you meant. Sebastian gets himself in enough trouble. He doesn't need your help. Sebastian is going to get an earful about this. Szegény Sebastian, jól le lesz bassza. Feldobja az új küldiket? Aha. I've returned from a rather unproductive trip to the Ministry, hoping your time has been more fruitful than mine. Na nézzük. Ez most nem ad semmit. Menjünk el Professzor Sharp küldetéséhez, nézzük meg azt. Hát ha onnan is kapunk valamit. Kell egy Focus Potion. És egy maximum meg egy Edurus Potion. És együtt kell őket használni. It can be used to levitate objects for a short time. Once you've completed a few prerequisite tasks, do see me after class. Ó, meg tudjuk tanulni a Wingardium Leviosa-t is. Melyikkel kezdjük akkor? De hogy kell, ja meg kell ezeket csinálni, és utána, aha. Jó, egyelőre akkor menjünk a főküldivel. Nézzük meg, hogy utána mi jön. Összes megint a bőség zavarában szenvedek. Szerintem utoljára Witchernél éreztem ezt. Annyi minden, hogy nem tudom, hogy mit csináljak. Mit kiabálnak itt össze-vissza? I was hoping to see you. You're back. Finally. Mondjad, Füge bácsi. Minister Spavin talks more than he listens. Ranted on and on about rogue dragons. Wouldn't listen to a word about goblins. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. Your friend, Mr. Ollivander, sent me an owl asking for help finding an heirloom wand that was stolen from him. He did he? And so I went to the owlery like he said, and there were all these statues. What do you mean, statues? In the owlery? Yes, which led me to a secret hideout where I found Richard Jackdaw's ghost. Who on earth is Richard Jackdaw? He was a student here long ago. Anyway, he told me about a secret cavern. I went there, and right next to Jackdaw's skeleton, I found the missing pages. You found the pages? I did. And because Jackdaw had followed the map they contained, when I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not surprised? Shall we? I was hoping you'd say that. Oh, and we'll need to bring the book.
The room is called the Map Chamber, by the way. And a portrait of Percival Rackham awaits us there. Professor Rackham. Ja, és újra le I look tudunk forward to menni. meeting Aha. him. How did this jackdaw get the pages from the book? Evidently, Peeves stole them, and Jackdaw stole them from him. Oh, Peeves. To think it was beneath us all this time. Úgy tényleg ez a jó Oxfordban, hogy hiába vannak ott ezek a tanárok, meg a professzorok, meg mindenki, tényleg 100 évet eltöltenek ott, mert elég, ahogy, ha jól tudom, elég idősek néhányan. És ők se tudnak egy csomó ilyen titkos zugról, meg rejtek helyről, szobákról. Ez tényleg ez a könyv volt akkor a füge professzornál. Amit ugye mondtak, hogy hát az hiányzik, majd jöjjünk vissza. Most már beugrott. A map. There's Hogsmeade. And over here, the Forbidden Forest. And, of course, Hogwarts. It's magnificent. Az olyan minek a térképe? If only you were here to see this. Ja, igen, a kék túra. Hello, Professor Rackham. We've placed the book on the pedestal as you asked. And this is my mentor, Professor Fig. How do you do, Professor Fig? And you, my young friend, see now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the Map Chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability, the potential and power of which will unlock should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials that you must complete on your own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts? Hát igazából nem emlékszem, de azt You and your mondom, hogy friend Charles igen. spoke of the portkey, and of trials you'd created for one who could see traces of ancient magic. Precisely. Charles Ja, is igen, another of igen, the pont keepers, ez volt. a Igen. designation we Jó. gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. Until perhaps now. So, the passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig. Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces. Traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts. We may already be too late. This is grave news indeed. Young friend,
Do you trust Professor Fig? I do. Then, in the light of your considerable skill and all you have already accomplished, we shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map below you. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. Shall we have a look? Kifejezetten olyanok tudják csak megcsinálni, akik ugye látják az ősi varázslatot. It's not far. You may have seen it yourself. It looks familiar. Perhaps your young friend is more well-traveled than you might think. As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. You said that you know that tower. What can you tell me about it? Not much, I'm afraid. I've passed it dozens of times. It's north of Hogsmeade. My recollection is that it seems abandoned. Clearly, however, the tower conceals more than meets the eye. Úgy kicsit, mint hogyha megváltozott volna a füge professzornak a viselkedése, nem? I'll find you at the tower as soon as I can. Until then, Szerintem be rápirítottak. careful. And do not tell anyone where you're going. Sokkal jobban felvillanyozta, amikor találtunk valamit. Most egy kicsit olyan óvatosnak tűnik. Igen, tartózkodom. Ez a jó szó. Köszi, Toma. I've always said that travel... It's time you learned, Iglesias, the freezing spell. It is an efficient way to cool down a heated situation. But first, I will need you to complete a few tasks. Once you've done that, come and see me. Ha, fagyi varázs. Ó, majd ezeket szép sorban meg lehet csinálni. Szerintem utazok is. Nézzük, hogy neki mi kell majd. Ó, kell keresni majd lufikat. Elvileg Hogsmeade-ben, meg a Quidditch pályán. 5-5-5-5. Igen, lehet, hogy van rajta valami átok. Vagy csak simán kapott egy fenyegetést. Jaj, majd húzni fogom a varázslatokat is. Mindenképpen. Baszki, ez jó messze van. Mehetünk majd egy sort. Át kell mennünk a tiltott erdőn. Jó van. Nézzük meg. Előttem valakinek a nagy párnáját. Bocsánat. Nem direkt volt. Ijesztők ezek a hangok. Amúgy... Várjunk, ez egy Merlin. Trial, igaz? Aha. Oh, here's a pleasant surprise. Ezt nézzük már meg, mert akkor kapunk egy kis gear slot upgrade-et. Ez megvan. Ez meg nagyon jól jönne. Mert ugye én hülye, megint elfelejtettem. Confringo! Revelio! Hol a többi? Aha, ott is van egy. Confringo! Hol a harmadik?
Ja, egy van itt. Egy van ott. Ja, egy meg ott. Na nézzük. Elég gyors leszek? Not so tricky after all, man. Elég gyors voltam. Tényleg, és akkor ez csak ennyi, hogy így lesznek pagodák, meg néha kapunk valami skillt. Mire fog ez kimenni? Jó, ott már harcolnak. Mi az? Mi ez a lebge? Gyere ide, lebge. Ezt követni kell? Mindegy. Sikerült bejönnöm ide a legrosszabb helyre. Na, ezek így elintézik egymást. Nem. Slippery as a... How does that feel? You'll feel that tomorrow. Confringo! Incendio! Confringo! Vagy csirke lett. Tetszik ez az ősi varázslat. Nagyon jó kis spelleket lehet vele tolni. Incendio! Let's play Predator and Prey, shall we? Jaj, onnan jött ez a kutyó. What have you done? Incendio! Nothing more. Accio! You may well. Marvelous. Protego! No! So close. Levioso! Had enough yet? Még lehet kicsit elő vagyunk, egész magas szintűek. Még 13-as, 14-es szintűek vagyunk, meg már 20-asak. Oké, le lehet őket verni, de egy kicsit megizzasztanak. Á, 14. Írta, jól van. Incendio! Mi van benn? Bo? Ajaj. De be kéne rottyantani egyet. Így. Igen, legalább nagy a dicsőség, Toma. Ez az, gyere ki. Incendio! Szóval meg is ittam majdnem az összes szeszt. 8 legs is simply too many.
Gyúrtam amúgy a varázslatokra az előző részben. De hogy azok inkább egy-két ilyen buffot adnak bizonyos varázslatokra, de a gírekkel tudom, hogy nagyobb sebzésem legyen. Illetve a védelmet is azzal kapom. De nem baj, tudod, hogy van ez? Kemény a faszom. Belemegyek. Jaj, nem. A Forest Roll-nal nem kezdek inkább mégse. Ó. Már rosszat állítottam be. Igazából ezt akartam. Így. Átsznékelünk. Nem marcolunk. Őket most nem akartam megölni. Mondom, most pacifista leszek. Incendio. Confringo. Confringo. Incendio. Accio. Levioso. Accio. Confringo. Incendio. Okokkal könnyen elbánok, azok nem lőnek. Az még megy. Akkor van csak baj, amikor már lőnek is. Incendio. Jó, egyelőre megpróbálom azért kerülni őket. Igen, Voodoo, nagyon látványosra sikerült a harcrendszer. Meg tényleg azért gyakorolni kell, hogy menjen normálisan. Nem egyszerű kombózni. Meg rendesen testre is kell szabni, hogy miket raksz be. Milyen varázslatokat. A gyors billentyűkre. Jó, az mi volt vamitől? Off on another adventure, are we?
Jó helyet találtunk találkára. Nem mondom. Over here. We're not alone. We are not. Ranrock's loyalists. Around a dozen I can see, but could be more. Can't we apparate past them into the tower? We could, but we've no idea what's in the tower. More importantly, however, I'd like to know why they're here. They've set up camp just ahead. I suggest we investigate a little before doing anything else. Let's go. Well, this isn't ideal. Na majd is beszivárogtak a This rendokét. way. And I'd suggest we use the disillusionment charm here. No sense in announcing our arrival. Reminds me of the time I nearly fell out of the car. Quickly now. Megkapjuk a stealth spellt. Stay hidden and cast Petrificus Totalus. És azt mivel? Melyik az? Érdekel mögé menni, és X. Ja, kicsit közelebb kellett, jól van. Well done. Hát ez egy darab fává változott, majd párolgott. There must be something here. Ramrock said so. Észrevesznek majd, hogyha őt fogom lefegyverezni? Nem. Nem, mert suttogtam. There must be something here. Ramrock said so. Ez így nem túl nehéz. There must be something here. Ramrock said so. Még valószínűleg ez csak egy tutorial mission. Egész könnyen el lehet őket kapni. Na, az öreg meg csak úgy odébb rúgja a kavicsot. Észre se veszi. De igen, Wood amúgy nem úgy néz ki, mint egy John Rambo, de a legelején, ahogy felmászott a sziklákra, hát az mondjuk irigylésre méltó volt. De ja, igen. Most megtudtuk a valódi erejét. Hát nem is értem, mit szenvedünk itt, beküldünk mindenhol a fügét, aztán akkor elintéz mindenkit. Nagyon rúgja a követ. Befegyverzi itt a goblinokat. Az egy személyes hadsereg. Na de... mit kell itt investigálni? Nem látom. Bújjak elő? Előbújok. Revelio. Ja, vagy oda kéne menni? Mindjárt kiderül. Nem, mert ez... Aha, ez belülről van zárva.
Nem is lefele kell menni. Bajban van ezzel a játékkal, néha a hüllőagyam. Megdolgoztat rendesen. Látom, hogy oda kell menni, de nem oda kell menni. Revelio. Ez lesz. Aha. Directly from Ranrock. Megvannak a parancsok. A Ranrocktól ráadásul. So search the tower and the surrounding area. Look for anything to do with the names. What you find here could be the key to Goblinkind finally taking its rightful place in the world. Aha, itt a toronynál keresnek, meg a környező területen. Valami nevekkel kapcsolatos dolgokat keresnek. És hát mi mást akarna, mint uralni a világot. És Napóleon komplexusos. Ajaj. I will draw blood. Spells won't save you now. Milyen kis cuki assassin. Jó, nem tanúsítottak. Tele vannak a gearslottok. Na jó, akkor most jött el az idő. Azt hiszem az expo... Igen, így. Mennyit kapunk érte? Remélem sokat. 4 slotot. Na jó, ezzel talán kibírom még a következő küldetésig. Viszont ez egy lila kesztyű lesz, az lehet, hogy keményebb lesz, mint a mostani. Szemüveg lószar. Viszont ez a sapi, ez izmosabb. Rohadt hülyén néz ki ez a fedóra, úgyhogy ez gyorsan vissza is váltom. Mondjuk így nem látszik a maszk. Ez is elég menő. Kurva jó, hogy full páncélt lehet felvenni benne. Sálunk nem volt. Ruci. Képből van. 28. Akkor inkább ez. Jó, megint egy kicsivel erősebbek lettünk, nem sokkal. Szóval még volt valami challenge, ami megvolt. Ja, sárkány. Ohó. Sárkánybőr. Lehet, hogy kéne egy pillantást vetni. Az úgy kicsiben elég jól nézett ki. Ez mondjuk derekas. Sárkánybőr ballonkabát. Ez nagyon strici. Looks like we found the entrance. De ráérősen sétálta befele. Revelio. An unlocking charm. Very handy. No time now, but if you don't learn it soon enough, we can work on it back at the castle.
Ó, és most tanuljuk meg? Vagy majd utána? I wonder who this is. With robes like that, it could be anyone. Ez a Gandalf. Szürke Gandalf. Revelio. Hogy nem ismeritek. Mindenkinek ismernie kell. Közben jól összetörök mindent. De baszki, milyen jók ezek a robotporszívók itt. I imagine these brooms have been enchanted for centuries. Never seen an enchantment last this long. Kell nekem is ide. Welcome to Sambakar's Tower. Söprögessen itthon. De nincs kedvem. Legalább Wiggenweld Potion kaptunk. Level 3-as. Mondjuk bika. És itt van Reckham. Hello, Professor. Did you say Sambakar's Tower? I did. Professor Bakar is a keeper you have yet to encounter. I'm glad to see that I was correct in presuming that we would meet again soon after our last encounter. Though I surmise, based on the commotion I heard, that you did not have an easy time getting to me. We did not, Professor. We encountered goblins outside the tower. That goblins were aware of my vault is disquieting enough. But if they have also made a connection to this tower, then the threat may be greater than I thought. All the more reason for us to move forward. Downstairs, near the entry, a reservoir of ancient magic, like those you've seen before, has been unlocked. Command it to access a doorway. I'm afraid I cannot say more. As Professor Fig cannot join you, he and I will, in time, see you back at the map chamber. Remember what you see. We're going to need to understand how Ranrock's loyalists knew about a tower that once belonged to a keeper. For the moment, however, you've more important things to set your mind to. A reservoir of ancient magic, I believe? Yes, sir. Then I shall leave matters in your increasingly capable hands. That said, be careful. I will, sir. I'll see you back in the map chamber. Ez lesz akkor valószínűleg az első kihívás. Így A van. reservoir of ancient magic, downstairs, near the entry. Hoppá. Aha. Hogy nem vitte még el ezt a gyereket a vérhas? Talál a földön, bazd meg egy csészetát és belekortyol. Revelio. Aha, és most itt erre vezet. Eddig ez nem volt. Ja igen, britek. De csoda, hogy csak a földön van tea.